Üdvillő módon mindenkinek! Az előző videóban mondtam, hogy ki szeretném bővíteni ennek az erőműnek a kapacitását, úgymond. Természetesen csak is olyan módszerekkel akarok dolgozni, hogy az erőművet nem bontjuk meg, és csak is olyan használattal fogjuk használni, ami gyárilag is megengedett, tehát amire tervezték magát a hordozható erőművünket. Konkrétan láttuk az előző videóban, hogy több napelemet kötöttem rá, mint a gyári megengedett, mármint hogy megnéztem, hogy mi történik. Semmi nem történt, ugye, azon kívül, hogy 500 wattnál meghúzta a határt, az volt neki a plafon. Na de ebben az esetben, hogyha mi több napelemet kötünk rá, és ugye ő csak 500 wattot enged be, mondjuk, hogyha ez 1200 wattos stringre kötjük rá, de a feszültség határokat szépen betartjuk, akkor egy csomó energia elvész. Tehát napközben hiába rendelkezésre állna, nem tudjuk betölteni a készülékbe, mert vagy már feltöltődik a készülék, vagy szimplán csak nem tudja elnyelni, úgymond ezt a rengeteg energiát, de a készülék nem károsodik tőle. Tehát ez neki egy teljesen olyan működési mód, ami megint csak megengedett. Szóval egy külső energiatárolót kéne hozzá alkalmazzunk, például itt van ez a 25,6 voltos névleges feszültségű 100 amperórás akku, ami 2560 wattóra névleges megint csak. Szóval én arra gondoltam, hogy mi volna, ha a több napelemet nem ide kötnénk be az erőműbe, itt a XT90-es csatlakozón keresztül, hanem esetleg egy töltésvezérlővel töltenénk egy akut, és ezzel az akku segítségével töltenénk magát az erőművet. A képen látható, hogy 1200 watt névleges teljesítményű napelemet állítottam most itt be a feladatra. Konkrétan 2 sorba, és még 2 sorba, tehát 4 darab napelemből áll a kapcsolásom. Ugyebár a pozitív az közös, a negatív az közös. Itt elhelyeztem gyakorlatilag biztosítékokat, MC4-es biztosítékot, és ugye bejövünk ebbe a pontba, ahol egy szakaszoló helyezkedik el, innen pedig egyből megyünk be az MPPT töltésvezérlőbe. A töltésvezérlőből megyünk be az akuba, szintén itt biztosítékok vannak elhelyezve, és ugye az akuból a negatívval konkrétan már megyünk is be az MC4 csatlakozóba. A pozitívval viszont először bemegyünk egy relébe, és az a relé fogja nekünk megmondani, hogy van-e elegendő töltöttségünk arra, hogy töltsük az erőművet, vagy nincs, illetve hogy megmondja nekünk itt a töltésvezérlő igazából, mert ő fogja ezt kivezérelni. Tehát rajta keresztül megyünk a pozitívval az MC4 csatlakozóba, abba az MC4 csatlakozóba, amit egyébként a napelemhez csatlakoztatnánk, és ugye itt bemegyünk szépen az erőműbe. Na most az a kapcsolási rajz, amit itt az előbb láttunk, az itt valósul meg, tehát itt jön be nekünk a napelem oldal, itt az első szakaszolónk, szépen fogjuk magunkat, bemegyünk a töltésvezérlőbe, töltésvezérlő közepébe ott van a akku csatlakozás, ott van nekünk 2 darab biztosítékunk, ami ugye szépen bevezet bennünket az akuba. Az akku negatívjáról egyenesen megyünk be az MC4 csatlakozóba, abba a kábelbe, amit egyébként a napelemhez csatlakoztatnánk. Az akku pozitívjából legelőször egy biztosítékba megyünk, és innen megyünk be magába a relébe. A relé ellenpárjából megyünk ugye a pozitív MC4 csatlakozóba, tehát innentől kezdve, ha minden körülmény adott, akkor itt az XT90-esen már megjelenik nekünk a feszültség. Természetesen ahhoz, hogy minden körülmény adott legyen, ahhoz megfelelő töltöttségünk kell legyen a töltésvezérlőn, és ugye itt ki kell jöjjön a működtető feszültség a relének a tekercsére konkrétan, tehát ez a kis elvi rajzocska van itt pontosan elkészítve, lemásolva egy az egybe. Hát, hogy most melyik csatlakozóra kell pontosan bemenni, azt ki kell mérni. És ahány relé, annyiféle csatlakozás, nagy valószínűséggel. Az fontos egyébként, hogy némi kis villanyszerelői tudást igényel ez a feladat, hogyha ez nem értünk, akkor kérjünk segítséget egy villanyszerelőtől, vagy egy arra alkalmas szakembertől. Szóval tehát nem is maradt más hátra, mint hogy felnyissuk itt a doboztetőt, és úgymond csatlakoztassuk a erőműhöz az XT90-es csatlakozónkat. Azonban, mielőtt ezt megtesszük, csináljunk egy kísérletet, lecsatlakoztatom innen az akut, illetve hogy csak a pozitív szálat, a test az ugye közös mindenfele, és megnézzük, hogy hogy működik a gyakorlatban ez a kapcsolás, hogyha egy labortápegységgel fellecsavargatom a feszültséget, azt imitálva, hogy az akunk éppen lemerülőben van, vagy éppen már visszatöltődött arra szintre, hogy már ismét tudunk belőle fogyasztani. Idehoztam a labortápomat, 24 voltra beállítottam, konkrétan ugye ide bekötöttem a testpontot,
a mínuszt, ide pedig bekötöttem a pozitívat, tehát most nem az akunk látja elfeszültséggel a töltésvezérlőnket. Fel fogom kapcsolni itt a kis megszakító és túláramvédelmet, és ugye, amint az látható, elindult a töltésvezérlő. Per pillanat még működik is a relénk, tehát most meg van húzva. Most normál módban vagyunk, itt van a nyilacska, hogy van fogyasztó kimenet. Most akkor megnézzük azt, hogyha én elkezdem itt a feszültséget lecsavarni, ami nagyon-nagyon érzékeny egyébként, akkor egyből kikapcsol, és ugye meg tudjuk azt nézni, hogy egyébként, ha 26 volt fölé megy a feszültség, akkor vissza fog kapcsolni. Nagyon óvatosan csavarom itt a potit, bár pont ott van beégve. Ott is volt, visszakapcsolt. Tehát ugye most jól működik a beállításunk. Ennek az akunak egyébként, vagy bármilyen vasfoszfát akunak egyébként 24 volton illik megállni egyébként a fogyasztással. A visszakapcsolás az pedig ilyen 26,1-2 környékén történjen meg leghamarabb, ha már egyszer lemerült, ugyanis akkor lesz benne megint annyi energia, hogy tudjunk belőle használni. Na most akkor visszakötöm ide az eredeti kapcsolásunkat, és nézzük meg, hogy mi történik, hogyha most én adok villanyt a erőműnek. Visszakötöttem az akura a relének a bemenetét is, és magát ugye a töltésvezérlőt is. Felkapcsoltam azt, jelen pillanatban ugye 27,4 volton vagyunk, amint látható, üzemel a fogyasztókimenetünk, tehát a relénk az most per pillanat meg van húzva. Hogyha én most csatlakoztatom az XT90-es csatlakozómat, az erőmű szépen fel is ébred, minthogyha napelemet csatlakoztattunk volna hozzá konkrétan. Egy pár watttal még el is kezd töltődni egyébként, de nagyon hamar rá fog jönni, hogy egyébként teljesen tele van, és ki is nullázta saját magát, és le is kattant benne a relé. Hát most ugye napelem oldalról fogjuk folyamatosan töltve tartani, olyan, mintha rá lenne kötve a napelem. Ugye napközben is ugyanezt történik, hogyha napelemet kötünk rá. Csak épp itt az a különbség, hogy ezt este, naplemente után is tudjuk tartani. Na de most, hogy ez biztosan jól működik-e, vagy sem, én erre most kísérletet fogok tenni, azaz rá fogom kötni az irodai számítógépemet, switch, stb. Van ott még egy pár darab kis ilyen fogyasztó, ami folyamatosan fogyaszt 0-24-be, és erről a rendszerről fogom járatni. Ez ugye úgymond egy szigetüzem a szigetüzemben, ugyanis maga az erőmű egy hordozható szigetüzem, és közben építettem köré még egy szigetüzemet. Csatlakoztattam is szépen a kis fogyasztókat. Itt most az erőmű mutat ilyen 56 és 60 watt közötti értéket. Lássuk, hogy mit mutat egyébként a fogyasztásmérőnk. Az ilyen 60 watt formát mutat. Hát van meddő, rendesen maradjunk annyiba. 0,54-es a power factor. Hát, na ez van. Mindegy, hát ugyanez a fogyasztó egyébként ott lenne egyébként a rendes inverteren is. Lényeg az, hogy van állandó fogyasztónk is, tehát amúgy sem nem fog megállni egyébként sem a erőművünk, mivel van folyamatos fogyasztás, plusz ráadásul kapja a töltést is. Tehát ott látható a kis piktogram, hogy jelen esetben ugye ott van a kis színuszjel, az a kimenetre utal, ez meg a bemenetre utal. Másnap reggelt írunk, és megállt az inverterünk, azt jelenti, hogy nem volt elegendő fogyasztása a rendszeremnek ahhoz, hogy az inverter úgy érezze, hogy itten van fogyasztás. Most elindítom, biztos lesz megint, természetesen, mert most gondolom elkezd tölteni a laptop, meg mit tudom én. Mert ugye elaludt a laptop is nagy valószínűséggel. És hogyha elalszik a laptop, meg nem megy semmi, csak minden készenlét van, túl kevés. Ja, érdekesség, elindítottam a kávéfőzőt, és ugye az 1300, mondom 1400 watt, és szépen be is engedte az energiát az erőmű, tehát úgy működne a kapcsolása, hogy kell, csak valami oknál fogva megállt az inverter, hát az a fogyasztás okánál fogva történt meg nyilvánvalóan. Gyönyörű szép napunk van, napnak nyomát nem látjuk egyébként, a tegnapi nap is olyan volt, amilyen gyakorlatilag, de jött azért be teljesítmény, és most látom először azt, hogy 88%-on vagyunk, tehát van azért megtakarított energiánk az erőműben konkrétan, és most nem működik a töltő, ugyanis letiltott a töltésvezérlő, tehát az éjszaka folyamán lementünk arra szintre a tartalékakunkkal,
hogy letiltott a vezérlő, és ugye most ezt töltjük szépen visszafele, ilyen 67 watttal. Hát ugye egész addig, ameddig nem fog visszaemelkedni 26,3 körülre. Ezt mindjárt megmondom pontosan, hogy mennyi. Tehát 24 voltos rendszer van beállítva, 14 volt ugye a maximum töltés, 13,9 a csepptöltés, 13,1 volt lesz az, ahol bekapcsol a fogyasztó kimenetünk, 12,1, ahol kikapcsol. Ugye ezt kettővel kell szorozni 24 voltos rendszerre, tehát elértük a 24,2 voltot, jelen pillanatban vagyunk 26 volt környékén, 2,6 amperrel töltődünk 67 watttal. Most egy kicsit töltődik itt a rendszer, és hogyha elérjük a töltöttséget, újra be fog kapcsolni a napelem oldal, addig a saját kis akuját használjuk. Na jó lesz ez, kérlek szépen, működik. És tegnap toltam rá nagyobb fogyasztásokat is, direkt egyébként, hogy lássam egy ilyen szélsőségesebb helyzetbe is egyébként. 4,5 kWh toltunk el összesen, mióta megy a kísérlet. Úgyhogy nem lesz ezzel probléma, jó lesz ez. Már kezdtem azt hinni egyébként, hogy indokolatlan az 1200 watt napelem, meg ez a rengeteg tartalék, de nem, mert mikor bejön egy ilyen rossz idő, akkor pont, hogy jó, hogy közben itt egy kicsit töltünk, és majd utána majd tudunk átadni megint egy kis villanyt, hogy van tartalék. Itt-ott mindjárt 1 órát írunk, és pont elkaptam, hogy feltöltődött annyira az akunk, hogy elkezdett tölteni az erőmű, tehát elértük azt a terheletlen feszültséget itt akku oldalon, ami 26,2 volt fölött van, és beindult a kimenet. Természetesen most 140 watt körül alakul a termelés, tehát 140-et pumpálunk be most ide az akuba, gyönyörűségesen, és kiveszünk belőle 500-at, ami azt jelenti, hogy 140-nel száll be a napelem, a többit az akku adja, és ugye megint csak addig a feszültségig fogunk csökkenni, amit megadtunk neki. Tehát a rendszer az szépen teszi a dolgát. Ha kell, megvédi magát, ha kell, akkor visszabekapcsol, illetve hogy amikor tud. Inkább így helyes. Na most értem ide a műhelybe, ami azt jelenti, hogy 8 óra 36 perc, február 16, 30% maradt mindösszesen az erőműben, a külső akunk az pedig len töltődik alapvetően, úgyhogy jutok egy villanyt. 152 watttal töltődik, 25,9 volton vagyunk, 5,9, majdnem 6 amperrel töltődünk. Egy kicsit látjuk a napot, és ez már arra elegendő egyébként, így 10 óra 46 perckor egészen pontosan, hogy megemelkedett annyira a feszültség, hogy visszainduljon a töltés. Most már ugye töltünk teljes gőzerővel, és egyébként 25,5 volton van az akkufeszültségünk, 22,89 amper az, ami bejön, 580 watt körüli, tehát azt jelenti, hogy kb. 80 watttal töltünk akut, az összes többi, ami napelemből jön, az egyenesen megy az erőműbe, szóval jó, ez így mégiscsak van értelme ennek az akunak, és a plusz napelemeknek úgy, hogy nem korlátozzuk le 500-ra, hanem kivesszük a maximumot, amit ki tud adni jelenállás szerint. Sokadik nap reggelt írjuk, 17-e konkrétan, de már nem tudom, hanyadik, 4., 5. nap. Lényegi körünk az az, hogy 67%-on vagyunk, töltés nem kapunk, fogyasztani fogyasztunk, mert most éppen megy a kávéfőző is. Lássuk, hogy állunk a oldalon. Bejövő 59 volt, 25,9 volt, 150 watttal töltődik a külső akunk, 5,8 amperre, hát hamarosan be fog indulni egyébként a töltés megint. Hát mikor ilyen semmilyen időjárás van, akkor is ki tudunk bekkelni a pautakunak és a több napelemnek köszönhetően. Február 18-a 8 óra 15 percet írunk, reggel természetesen. Nézzünk eredményeket, hogy állunk. Tegnap nem bővelkedtünk napfényben, 54%-kal tudtuk átvészelni az éjszakát. Összegezve a dolgot, a kapcsolás tökéletesen kiegészíti az erőmű tulajdonságait, ugyanis amikor sütött a nap, 100%-on tudott lenni az erőmű, és 100%-on tudott lenni a külső akunk is,
Amikor napszegény időszak volt, másnapra azért az már érződött, hogy az erőmű még 100%-on volt, a külső akunk viszont már nem volt 100%-on, de még harmadnap is egyébként még mindig marad energiánk az erőműbe, és a mai nap fel tud töltődni a külső akunk is, és az erőművünk is. Ugye méretezésre vigyázzunk, amint azt mondottam, 60 amperes töltésvezérlőt használtam, ehhez tettem be 1200 watt névleges napelemet, megfelelő kábelek, megfelelő biztosítékok. És akkor jól fog működni a rendszer. És ugye megvan az a szabadságunk, hogyha nekem most kellene az erőmű, hát nyilván most 49%-on most nem akarnám vinni sehova, de mondjuk feltöltődik az a nap folyamán, mondjuk a délután folyamán nekem kellene az erőmű, akkor csak ennyit csinálok. Innen kihúzom innen is a dolgokat, és már viszem is magammal. Tehát szigetüzem a szigetüzemben lényegében. Ha a nulláról akarunk egy ilyen rendszert összehozni, akkor úgy kell számolni, hogy egy töltésvezérlő, ami legalább 60 amperes, fogyasztókimenete legyen neki mindenféleképpen, 30 000 forinttól egész 60 000 forintig már kapunk alkalmas példányt. Természetesen vannak ettől drágábbak is, de felesleges sokkal drágábbat venni. A relé az nem egy nagy tétel, 2000-től egészen 4000 forintig szerintem biztos, hogy kapunk bármelyik autósboltban. Az akku az már keményebb dió, ugyanis az már egy ilyen 150 000 forintos tételt is megüthet. Természetesen ebből is van drágább is, és olcsóbb is. Na meg attól is függ egyébként, hogy hol szerezzük be ezeket a dolgokat, külföldről vagy belföldön vesszük meg. És még ott vannak a kis apróságok, szakaszolók, kábelek, csatlakozók, stb. Szóval meg kell ezt tervezni, hogyha az ember egy ilyenbe belevág. Én csak ki akartam próbálni, hogy működik ez a rendszer, és egész élhető alapvetően, ahhoz képest, hogy nem számoltam azzal, hogy ennyire jól fog működni, ugyanis korlátozva vagyunk az egyik oldalon, tehát hiába van nekünk bármennyi tartalékunk, vagy bármennyire is süt a nap, csak 500 wattot tudunk áthúzni folyamatosan, az inverter teljesítményünk az pedig 2 kW. Tehát nem nő meg az inverterünk, annak ellenére, hogy egy csomó akku van még úgymond, meg még mellette süt a nap, és mondjuk fel is vagyunk töltődni. Ha tetszett a videó, akkor nyugodtan dobhatsz egy lájkot, és nézz vissza később is, ugyanis jönnek további olyan tesztek, amik még eddig nem voltak, meg olyan kísérletek is úgymond, meg olyan technikák is, amik még nem voltak. A következő videóig is, na csá!